Nem csak Magyarországon, sőt, nem csak az orosz gáztól függő EU-ban emelkedtek meg brutálisan az árak. Tömegével találni a közösségi médián azokat a videókat, ahol emberek arról számolnak be a világ különböző részein, hogy mennyire is drágult meg az élet számukra. Ezekből fogok mutatni néhányat a videó második felében. A fiatalok egyenesen reménytelenek látják pénzügyi jövőjüket, mutatják ki felmérések, amiért egyébként nem is lehet őket hibáztatni. Az EU 27 tagállamában a 15 és 29 év közötti európaiak több mint egynegyede számolt be arról, hogy 2022-ben túlzsúfolt körülmények között él. Ha még nem láttad a legutóbbi videómat, akkor ne hagyd ki, ott találsz ehhez a felvételhez kiegészítő információkat. És ha szereted ezeket a videókat és a cikkeket, és szeretnéd, hogy a Szkeptikus projekt továbbra is fejlődjön, és épüljön, és fennmaradjon, akkor kérlek fontold meg, hogy rendszeres támogatójává válsz a projektnek. A videó alatti leírásban találsz hozzá linkeket. Óriási köszönet! A híradóban hallhatunk megélhetési válságról, energiaválságról, meg inflációs mutatókról, de gazdasági válságról alig, hiszen állítólag tavalyhoz képest javult a helyzet az EU-ban és az USA-ban is. De ha így van, akkor miért tapasztaljuk, hogy egyre drágább az élet? Hiába sokszorozódott meg a megélhetés költsége Kínától az USA-ig az elmúlt 3 évben, azzal letetnek minket, hogy déli bábot látunk, amikor válságot kiáltunk. Ez a Bloomberg cikk is egyik ezeknek, szó szerint a válságról alkotott képünket szándékoznak átformálni ezek a sorok, miközben az infláció lassan felzabálja a béremeléseket és a befektetéseket. Legyen az EU vagy USA, nem hihetünk az inflációs mutatóknak. Azt, hogy mennyit fizetünk a boltban vagy a töltőállomáson, olyan faktorok befolyásolják, mint a központi bank és kormányok monetáris politikája, a multiknak szánt adókedvezmények és kiskapuk, de a megnövekedett nyersanyagárak és a vállalati kapzsiság is óriási szereplők ebben. A központi bankok és banki elemzők a vállalatok profit éhségét, kapzsiságát hibáztatják, hiszen 2020 óta látható, hogy nem a munkaerőköltségek és az adó, hanem a profitok teszik ki az áremelkedés szignifikáns részét. De a közgazdászok egy része mégis a monetáris politikákat és a központi bankokat okolja, hiszen ők a felelősek a féktelen pénznyomtatásért, ami inflációt generál, tehát a képlet így áll össze, mind a két oldal, mondhatjuk két oldalnak őket, felelős ezért. Mi történt, amikor például a magyar kormány ársapkát vezetett be bizonyos termékekre? A különbözetet kifizettük más termékeken, sőt, a vállalatok ezzel egy időben minden egyébként indokolatlan áremelést is az inflációra fognak. Ezt látjuk Európában és az USA-ban. Hogyan lehetséges az, hogy így összedolgoznak? Ez a nagy kérdés, lehetséges egyáltalán? Mindig felmerül ez a kérdés a hozzászólás mezőben. Mindannyian ismerjük ezeket a képeket. A piaci koncentráció jelensége jól ismert az USA esetében, amikor mindössze néhány vállalat tulajdonában összpontosul a vállalati irányítás. De úgy hírlik, hogy Európában sokkal jobb a helyzet. Nagyobb a verseny és kisebb a piaci koncentráció. Nos, ez egy tévhit, legalábbis nem sokkal jobb a helyzet. Íme egy kolosszális tanulmány a brüsszeli Európai Nemzetközi Politikai Gazdaságtani Központtól. Egyértelműen demonstrálják, hogy Európában a piaci verseny nem erősödik, hanem csökken, ezáltal növelve a piaci koncentrációt. Eredményként kevesebb vállalat irányítása alá kerülnek a piacok. Megint ez szorosan kapcsolódik az oligarchia, mint politikai rendszer kialakulásához, amit a teljes nyugaton megfigyelhetünk a 20. század során. Befolyásos aktorok kivételesen nagy hatással vannak a politikai döntéshozatalra, ezt jelenteni az oligarchia. A pénzügyi válság kezdete óta a piaci koncentráció a legtöbb EU tagállamban nőtt. Számos szolgáltatási és feldolgozóipari ágazatot egy maroknyi cég lát el, és a piaci koncentráció évről évre romlik. A piaci koncentráció növekedése mögött általában a digitalizáció és a technológia áll. Ezek lehetővé tették a vállalatok számára a gyors terjeszkedést és új piacok meghódítását. De ha a technológia lenne a piaci koncentráció elsődleges oka, akkor a termelékenységnek ugrásszerűen meg kellene nőnie, de ez nem így van. Egyes iparágakban az európai munkatermelékenység 2001 óta nem nőtt. Ha a politikai haszonszerzés, mint például a lobbizás egy olyan szabályozás megváltoztatásáért, amely a vállalatokat védi a versenytől, jövedelmezőbb, mint az innovációba való versenyzés, akkor a vállalati kultúra az innovációtól a politika irányába fog elmozdulni. Ökonometriai elemzésünk azt sugallja, hogy a magasabb szintű szabályozás a piaci koncentráció és a piaci erő magasabb szintjével jár együtt. Rávilágít arra is, hogy a piaci koncentráció, a piaci erő és az inkumbens piaci szereplő jövedelmezősége veszélyesen erősítik egymást. Aztán itt ez a remek cikk 2018-ból a G7.hu-n,
Már a magyar GDP-t sem tudjuk kiszámolni a multik adótrükkjei miatt. Remek cikk, megadom a leírásban, kérlek, hogy olvasd el. Szóval, visszatérve az eredeti kérdésemre, hogyha tényleg erősödött a gazdaság a tavalyihoz képest, globálisan, vagy a világ nagy részén, vagy legalább a fejlett világban, beleértve, vegyük ide most Magyarországot is, akkor miért azt tapasztaljuk, hogy egyre drágább az élet a világ különböző részein? Én annak hiszek, amit látok, és az nem egy erősödő világgazdaság. Nézzünk is néhány EU-s példát, mondjuk a szomszédos Ausztriát és mellette Németországot. The rent has increased by 8.2%, and that's about the same what I'm hearing from my friends and other people that I know. For example, I know a small apartment complex just near to my house, and I know 3 people living there, and they have told me that for rent they were paying like 850 euros 2 years ago. Now the rent is 1,050 euros for a 90 square meter flat. Some have a garden, some not. But in a few months from now, it's going to be 1,250 euros for the same type of flat. So yeah, prices are going up, and rent is a problem. It's becoming a problem here in Austria. And 2 people that I know from this apartment complex, they are now moving out because they cannot afford, or they don't want to afford, this high rent anymore. You know, guys, I'm not buying anything anymore except essentials and stuff that I need for work. But other than that, I'm not buying anything new anymore. It's honestly, I try to sell stuff now that I don't need anymore. Ausztriában a bérleti díjak 2022. júliusa és 2023. júliusa között mintegy 7,8%-kal emelkedtek. A kormány 15%-os emelkedéssel számol, míg a jövőre várható alacsonyabb infláció mellett is. Mi van az élelmiszerárakkal? Ausztriában is felmerült az a vád, hogy a vállalatok az infláción nyerészkednek és kapzsi módon felnyomták az áraikat. A hatalmas osztrák piaci koncentráció a fogyasztók számára az átláthatóság nagyfokú hiányához vezet, a kiskereskedelmi vállalatok tisztességtelen gyakorlatot folytatnak a beszállítókkal szemben, ami még a hatóságokat is aggasztja. A kis helyi beszállítók kihalnak, az oligopólium egyre erősödik. Egy felmérés szerint a németek mintegy 80%-a mondta, hogy igazságtalannak tartja a németországi gazdasági helyzetet, ami 32% pontos növekedés 2021-hez képest, és a németek 60%-a mondta, hogy megosztottnak látja a társadalmat, elsősorban a gazdagok és a szegények között, ami 2022 májusához képest 20% pontos növekedés. A munkavállalók 2022-ben vásárló erejük mintegy 4,1%-át veszítették el, írta a Reuters augusztusban, és szerintem ez egy nagyon visszafogott adat, sokkal rosszabb beszámolókat lehet találni ennél. Minden esetre ezt a Reuters írta, úgyhogy ezt idéztem. A bérleti díjak emelkedése egyébként számos német középvárosban meghaladja az inflációs rátát. Van olyan város, ahol például 8%-os emelkedés is előfordul, ami gondoljunk bele, béremelésekhez képest brutális növekedés. Nem lehet a megélhetési válságot kizárólag a proxy háborúra fogni, erre akarok kiukadni, viszont pánik van a német vállalati szektorban, a proxy háború következtében elsősorban az európai exportok elapadtak, ezért munkahelyek ezreit telepítik Kínába jelenleg. Németország iparosodásának leépülése, ha Európa gazdasági motorja megtorpan, a kontinens amúgy is polarizált politikai palettája megremeg. És ide fecskedeznénk be egy apró szösszenetet, ne feledjük, hogy mindössze 3 év válság kellett ahhoz, hogy a harmadik birodalom közimádatnak örvendjen, de most én nem azt mondom, hogy ez így lesz, csak láthatjuk, hogy a szélsőséges gondolatok hogyan kapnak szányra és terjednek ilyen válságos időkben. Paul receives £843 a month on universal credit. He's due to get more on health grounds. But right now, he's reeling from a recent hike in rent, now costing £620 a month, leaving him, after paying bills and insurance, with on average £30 for the month. That's for food, washing, because I have to use a laundrette to do my washing. And so that's expensive. No. So £30? Yeah. I have started washing in the sink. The amount you've got in your bank account currently? 11 pence. And that's it.
Today's report by the Joseph Rowntree Foundation estimates the number of people experiencing destitution in the UK has more than doubled in the last 5 years. Az Egyesült Királyság szerte készült egy felmérés idén, amiből kiderül, hogy a leghátrányosabb helyzetű területeken élő britek bérleti díja 52%-kal nőtt, míg a leggazdagabb régiókban élő bérlők bérleti díja csak 29%-kal, tehát itt is a legkiszolgáltatottabbakat sújtja a helyzet. Egy másik felmérés megállapította, hogy az alacsony jövedelmű háztartások 20%-a új adósságot vett fel a lakbér és az energia kifizetésére. A brit háztartások a költségvetésük 16%-át költik élelmiszerekre és alkoholmentes italokra, az élelmiszer és vendéglátóipari árak átlagosan 12,2%-kal emelkedtek az egy évvel korábbihoz képest. Szeptemberi adatok szerint, amik az áprilisi több mint 17%-os növekedésről csökkentek. Aldi price changes since last year. Tomato puree was 27p, now 59p, up 118%. Light mayonnaise was 49p, now it's 99p, up 102%. Stock cubes were 35p, now to 65p, up 68%. Brown Wales chili con carne mix was 19p, now 36p, up 89%. Hot dogs were 59p, now to 99p, up 67%. Aldi oil was £1.79, now it's £2.99, up 67%. Aldi diced beef was £2.55 and now it's £4.19, an increase of 64%. Snack rights were 59p and now they're 99p and are up 43%. Frozen green beans were 69p, now they're £1.19 and are up 72%. Carlos tomato and garlic pizza was 89p and now it's £1.29, up 45%. Titan and Racer bars keep changing price all the time, but now they're £1.9 a pack. And frozen steak cut chips were £1.19 and now they're £1.99, up 67%. Az 5 fontot költök egy héten kajára mozgalom népszerű, mint valaha az Egyesült Királyságban, de sosem volt ilyen nehéz azt megvalósítani. A bérleti díjak évtizedek óta a legnagyobb mértékben emelkednek, több mint 5%-kal is még nincs vége. Előrejelzések szerint a következő 5 évben a londoni átlagbérleti díj várhatóan 23,3%-kal fog emelkedni. Kanadához hasonlóan hiány van a lakásokból, ez az egyik ok, egyik fontos faktor az áremelkedésben, a másik pedig az infláció, ami itt is megnövelte a jászálog hitelek árát. És miközben Károly herceg elit ragadozó barátaival csemegészget a Versailles kastélyban, a Brit Éghajlatváltozási Bizottság több millió britnek azt mondja, és ezt figyelt, hogy ne fűtsenek éjszaka a netto zero klímacélok elérése érdekében, tehát nem a milliárdosok életvitelének csökkentését kérvényezik a magángépeikkel, a hétvégi luxusviláikkal és személyzetükkel, hanem a dolgozó emberek ne fűtsenek, akik egyébként is a legjobban rászorulók. Ha ez nem egyértelmű jelzés valaki számára, hogy mire megy ki a játék, akkor tényleg nem tudom, hogy mit mondhatnék még, hiszen minden alkalommal érkezik kritika, ami megvédi ezeket az elit ragadozókat, hogy nekünk kell összehúzni a nadrágszíjat, mert mi vagyunk többen, és ez így van, jól, mert ez mindig is így volt. Na mindegy, ha tudsz erre frappáns választ, akkor kérlek, írd meg a hozzászólás mezőben. The cost of living in 2023 is so bad that I'm pretty sure I actually was better off financially when I was making minimum wage in 2012 versus me making almost $100,000 today. Szóval Kanadában talán a legdurvább a helyzet, térjünk is akkor ki Kanadára. A jászálog hitelek költségei nyáron 30%-kal emelkedtek, és vannak bérlők, akiknek a lakbére megduplázódott az elmúlt 2 évben. A torontói Scarborough élelmiszerbiztonsági kezdeményezés felmérése szerint 2023-ban 113%-kal többen látogatták élelmiszerbankjukat a tavalyihoz képest. A programjukban résztvevők közel 1/3 dolgozik, és mégis élelmiszerbankra szorulnak. A jelentésük egyetemes alapjövedelem bevezetését javasolja, részben az automatizálás következtében elvesztett munkahelyek miatt, mert véleményük szerint a helyzet csak egyre rosszabb lesz, ugyanis a kanadai kormány célja további 1.450.000 bevándorló fogadása 2025-ig, de új ingatlanok nem épülnek ilyen mértékben. For one infant, and most people have 2 children, one infant for 5 days a week, $2,200 a month. So when I tell you I have 4 kids and I pay $5,000 a month in childcare, I'm not making that number up. That is the reality and the cost of childcare. Childcare is insanely expensive these days and inaccessible. And I'm really tired of the older generation, and I say that because this is Grammy. I'm really tired of them not acknowledging the fact that the cost for childcare is
vastly different today than it was when they were raising kids. Az USA nemzeti adóssága 33 billió 200 milliárd dollár, ez a GDP mintegy 123%-ának felel meg. 2030-ra ez 50 billió dollár is lehet, a következő egy évre további 8 billió érkezik, egészen elképesztő, felfoghatatlan sebességgel, asztronomikus számokról beszélünk a világ vezető kereskedelmi és tartalékvalutájának országában. Az emelkedő jelzáloghitel kamatlábok pedig 23 éves csúcsot értek el az USA-ban. It is tough out there with the average 30-year fixed rate mortgage now 8%. That is the highest since 2000. And take a look at this chart, this huge jump in just the last 2 years. In October of 2021, a 30-year fixed rate mortgage was 3%. To put that in real terms, 2 years ago, a $400,000 home with a 20% down payment would have run you about $1,350 a month. At today's rates, that same home is going to cost you $2,350. That is $1,000 more every single month. 7%-os kamatlábak mellett a lakások 99%-a megfizethetetlen a legtöbb átlagkereső számára. A kutatók megvizsgálták az Egyesült Államok nagyjából 575 megyének tavalyi medián lakásárát, és megállapították, hogy a lakásárak 99%-ban meghaladják az olyan átlagos jövedelműek számára elérhető árakat, akik évi $71,000 keresnek. Tehát, ha évi $71,000 keresel, ami magasabb az amerikai átlagnál egyébként, akkor a lakások 99%-át nem engedheted meg magadnak. És amióta ez a cikk kijött, én megnéztem, a 30 éves fix jelzáloghitel kamatláb 8%-ra ugrott, tehát ezek közül, az emberek közül senki sem engedheti meg magának a hitelt. Ezt követik a bérleti díjak is. Fontos ezt is megjegyezni, megint akik a legjobban rászorulnak, azokat sújtja a legjobban. Az országos bérleti díjak augusztusban 8%-kal emelkedtek az előző év azonos időszakához képest, de az infláció ellenére az ingatlanárak mégsem zuhannak. Miért? Hát például a befektetési vállalatok és a migráció miatt a MetLife Investment Management szerint 2030-ra az intézményi befektetők az amerikai egycsaládos bérlakások 40%-át is irányíthatják. A nagy befektetési cégek, mint a JP Morgan vagyonkezelő, a BlackRock, több ezer otthont, néha egész városrészeket vásárolnak fel Amerika szerte. Nem is csoda, hiszen már $100 is vásárolhatsz bérlakás részvényeket. A Jeff Bezos által támogatott startup lehetővé teszi, hogy bérbeadóvá válj $100-ral. This is just the month of August for 21, 22, and 23, but our groceries have over doubled. Az amerikai vállalati adósságcsődök meghaladják a tavalyi évet, a hitelkártya kamatlábak rekordmagasak, 2008 óta az amerikaiak alsó 50%-a elvesztette vagyonának jelentős részét, az elmúlt néhány évben 63%-kal nőtt a furgonjaikban élők száma, a 2020-os 1,9 millióról 2022-re 3,1 millióra emelkedett, és ennek az egyik legfőbb oka nem más, mint a magas bérleti díjak és a jelzálog. Ez a szép új világ, kedves szkeptikus érdeklődők! Az előző videóban beszéltem a kínai helyzetről is, ahol szintén válság van. Hiperinfláció nyilván egyelőre nincs, mint mondjuk 1946-ban volt Magyarországon, csak a fejlődő gazdaságú országokban látunk erre példát, de a megélhetési válság szépen lassan, ha így halad, minden kisöpri a középosztály megtakarításait, és a vagyon átkerül a szuperosztályhoz. De ami reményre ad okot, hogy ezzel párhuzamosan fénysebességgel fejlődik a decentralizált pénzügy, újabb és újabb decentralizált alkalmazások jönnek ki, újabb koncepciók, ezeknek az alkalmazásoknak és a tulajdonlási és finanszírozási struktúrája is más, és ahogy a bizalom kezd megrendülni, megszűnni a fiat pénz iránt, a hagyományos befektetési buborékok iránt, a hagyományos pénzügy, bankrendszer, a hagyományos politikai rendszereink iránt, úgy érkeznek alternatívák, és fontos, hogy értsük, mik ezek, tanuljunk róluk, éljünk velük, hogyan is, milyen értéket teremtenek ezek, lássuk, és használjuk azokat, amik működnek. Tehát csak is decentralizált módon tudunk eltávolodni az inflációs hazugságoktól, véleményem szerint, szóval van remény, de sokan kellünk ahhoz, hogy így legyen, sokan kellünk, hogy így gondolkodjunk, és ne a hagyományos módon. Ehhez pedig terjeszteni kell az információt, ahogy sokszor említettem már, a centralizáció a visszaélések melegágya. Az anarchia és a vadnyugat pedig érthető módon démonizálva van. Csak viccelek, részben viccelek egyébként, a szabadság
igenis felelősség, és hát talán ideje felnőnünk, különben ne csodálkozzunk, hogy gyerekként vagyunk kezelve, és itt van még egy fontos faktor, a nem emberi entitás, a mesterséges intelligencia, ami igenis forradalmi és óriási kihívások elé fogja állítani az emberiséget, ez nem csak az én véleményem. Minden esetre írd meg, hogy mit gondolsz, légy kíméletes, és ha már ilyen megosztó témáról van szó, én nagyon köszönöm a megtisztelő figyelmet. Ne felejtsetek kérlek feliratkozni a skeptikuskerekasztal.com hírlevelére, a hírlevél / feliratkozás részén a weboldalnak, illetve nyomd meg ezt, és megköszönöm azt is, hogyha megnyomod a csengőt, bármelyik platformon is nézed, különben nem dobja fel neked az új tartalmakat, és ha szereted ezeket a videókat és a cikkeket, és szeretnéd, hogy a Skeptikus projekt továbbra is fejlődjön, és épüljön, és fennmaradjon, akkor kérlek fontold meg, hogy rendszeres támogatójává válsz a projektnek. A videó alatti leírásban találsz hozzá linkeket. Óriási köszönet mindenkinek, aki eddig segített, és aki ezután is tervezi, hogy segít. Hamarosan találkozunk, addig is pedig sikeres tájékozódást kívánok. Sziasztok!